Egy 2004-es Swiftet nézzünk meg alulról, megnézzük, hogy mennyire rozsdás a kis Swiftünk. Hátsó futóművel kezdünk, látjuk, egy kis felületi rozsda van, ugyanez szerintem nem vészes, de azért <coughs> látszódik, hogy azért már próbálkozik a rozsda padlólemezen is, most már azért hát a hegesztéseknél nagyon látszódik, hogy most már nagyon kezd próbálkozni, mondom 2004-es az autó, de még a legtöbb elemet járja azért, tehát mind a fékcsövek, mind a kipufogó, de látjuk, hogy azért ott azért már próbálkozik egy-két helyen, tehát egy alvázvédelem nagyon hiányzik neki, de azért még a fékcsövek sincsenek elszakadva, tehát elég jó minőségűek. Érdekes, még a lengés csillapító is bírja, és amúgy, ha megnézitek, a szilentől kezdve minden bírja. Még a lengőcsillapítónak a tetején lévő kis uh, szokásos kis szivacsos anyag is bírja, küsszöbb teljesen rozsdamentes, tehát abszolút nem kell attól félni, hogy a küsszöbb uh, rozsdásodik, mint látjátok, a padlólemez is teljesen teljesen ép, a heggeztéseknél mondom még egyszer ott kezd próbálkozni, tehát mindenféleképpen egy 2004-es gömbő Swift már ordít, úgymond egy kis védelemért Itt azért átszódik a szokásos hátsó helyen, itt azért már most már nagyon kezd belekezdeni. Tehát talán egy picit hát egy kicsit korábban kellett ne már egy kis alvázvédelmet adni neki. És hát itt látjuk a hátsó szilent, viszont a hátsó nagy szilent az viszont elszakadt. Ennyit bírt, azt mindenféleképpen előbb-utóbb cserélni kell, mert előbb-utóbb nagyon kikotyogósodik és szétver mindent Kiszakadni nem fogadtó, nem kell félni, és mindenféleképpen egy alváz védelmet kell neki adni. Még a sárvédőnek, az első sárvédőnek az alja sem rozsdás, de azért kell vele foglalkozni, de viszont az nagyon látszik, hogy azért ez már nem a régi SWIFT, tehát nagyon-nagyon elég jó, sőt nagyon jó korrózió védelmet kapott, sem a sárvédőívek, sem tényleg, tehát ez, ami van rajta, foglalkozni kell vele ugyan de nem vészes. Tehát az egész padló, még egyszer nézitek, tök szép az autó. Na, tehát foglalkozni kell vele, itt szépen mindenhol le kell csiszolni, és egy lájtos alvázvédelmet adni neki, és akkor úgy gondolom, hogy még egyszer egy ennyit elmegy ez a Swift, és nem kerül a gömbölyű Swift a régi Swiftek sorsára. Szép, jó, Swift, jó, sziasztok!